1823. január 21. Megszületett Madács Imre, magyar író, költő, politikus, ügyvéd. Rövid élete során megalkotta az irodalom egyik gyöngyszemét, az Ember tragédiája című drámáját. S mindamellett, hogy a remek művet elolvasva az örök kérdésre kereshetjük a választ, nekünk keszegieknek ennél mégis többet jelent Madács Imre. Hogy miért is, azt a mai napon több oldalról is körbejárjuk. Sokunknak van tudomása arról, hogy Madács Imre a magyar irodalom kiemelkedő alakja, ifjú korában többször is megfordult községünkben, Mária nővérét meglátogatván. Ezért különösen nagy öröm volt számunkra, amikor készhez vettük Jarábi Gabriella múzeum igazgató levelét, hogy szívesen vennék, ha bekapcsolódnánk Madács Imre születésének 200. évfordulója alkalmából rendezendő ünnepségsorozatba. Alsó-Sztregova, Balassagyarmat, Csesztve és Csécse mellett, mely települések egy-egy állomásai voltak Madács Imre életének. Nekünk, keszegieknek mindig is fontos volt a múltunk tisztelete. Hiszen ha nem emlékszünk a múltra, elveszik a jövőnk is. A mai emléktábla avatással a múltunknak állítunk emléket, és olyan szerencsések vagyunk, hogy ennek a múltnak Madács Imre is része. És ez a múlt Madács Imre révén most mindannyiunkat összeköt. Településünknek közvetlen kötődése van Madács Imréhez, hiszen, mint előbb is említette polgármester úr is, itt élt Madács Mária, aki Madács Imre nővére volt, és Madács Imre gyakran vendégeskedett nála. Itt alkotott és pihent a keszegi angol kertben. Itt a templom kertbe fogadta a részvétnyilvánításokat Sógora Ravataránál. Ismerte a keszegieknek az életét. A névválasztáskor az is szerepet játszott, hogy egy olyan embert válasszunk, aki példaképe a jövő nemzedékének. A reformkor drámaköltő zseniá világban a legismertebb magyar nyelven írt színpadi mű szerzője, Madács Imre neve van rajta. De szól a Keszegen élőknek, az ideérkezőknek, az átutazóknak, egyszerre tud szólni a múltnak, a jelennek, a jövőnek. Az időnek ez a harmasa határozza meg minden pillanatunkat. Ennek tudatában kell gondolkodni és cselekedni. Mit jelent a felirat itt ezen a táblán? Madács Imrének a Keszegen megélt ifjúsága emlékére születése 200. évében. Csak ennyit jelentene? Nem. Annyit jelent, hogy emléket állít a ma a község, és ezzel megörökíti az eddig is élő és szoros kapcsolatot Madács Imrével, aki életében először 10 éves korában járt itt sógora baráti Huszár József és annak felesége Madács Mária meghívására. Tudjuk a leveleikből, hogy többször is járt Keszegen a kiskamasz Imre, vagy hogy a Mária nővére szólította, szeretett Emim. Keszegen ez a tábla Madács Imrének az idekötődéséről, az egykori, szomorúan tragikus véget ért családi testvéri kötelékeiről, egy alig 10 éves korban megismert és elfogadott, sőt megszeretett faluról szól. Mekkora volt Keszeg akkor tart? Egy utca a Kecskéspatak mellett és néhány ház a Csengőhegy, másképpen Keszegihegy oldalában Penc felé. A másik táblára az a felirat került. Amit tapasztalsz, érzesz és tanulsz, évmilliókra lesz tulajdonod. Madács Imre halhatatlan művének, az Ember tragédiájának harmadik színe egyik részlete ez. Ennek a színnek a végén merül álomba Ádám, és ezt az álmodást ezek a fentebbi szavak előzik meg. Tapasztalásról, érzésről, tanulásról és a tanult tapasztalás megtartásáról szólnak. Ezeket tanultam meg én is. Köszönöm a Madácsra emlékező Keszeg községbélieknek, hogy megtapasztalhattam azt a mély tiszteletet, amellyel a drámaköltőnek emlékét éltetik, és érzem, hogy jó helyen, jó emberek közt, és jókor vagyok itt és most jelen, ezen a táblavatáson. Tanulom, mélyen tisztelem az itt tapasztalt nemes egyszerűséget, s viszem magammal érzését. Évmilliókra lesz tulajdonom.
Emlékezni és tanúságot tenni jöttünk a mai nap. Emlékezni a 103 évvel ezelőtt történt égbe kiáltó igazságtalanságra, és tanúbizonyságot tenni, hogy a történtek ellenére is egy nemzet a magyar. Június 4-e nemzetünk egyik meghatározó tragédiája. A trianoni békediktátumot a magyar társadalom felháborodással fogadta, és egyértelműen igazságtalan lépésnek tekintette. Hála Jóistennek, meg a Csillagvalasoknak, meg a Szlovákiai Magyar Kultúra Múzeumnak, meg Praznovszky Mihálynak, meg az összes többi segítőnek volt szerencsénk összeállítani egy Madacs vándorkiállítást, aminek az ötlete tavaly nyár elején formálódott meg, hogy kellene, aztán nem a kellene volt, hanem az, hogy legyen, aztán a legyenből lesz, és a leszből lett, és a lett az most itt van, de nem itt van, hanem nyilván itt van önök előtt, és láthatóan, tapinthatóan, olvasható, és azért kétnyelvű, mert el akarjuk juttatni olyan helyekre is, ahol ezt a másik nyelvet beszélik. Mert nagyon fontos, hogy a másik nyelvet a szlovákul beszélő embereknek, hogy ez mennyire fontos lehet nekik is. És nagyon fontos nekik is, hála Jóistennek. Ennek bizonyíték az, hogy Alsó-Osztregova idén 10 polgárral adta in memoriam a Madacs Imre. Nagy főhajtással, nagyon nagy tisztelettel, olyan befogadó szeretettel viseltetnek Madacs emlékeire, ami példamutató. Az a lényeg, azért vagyunk itt, hogy olyasmiket mondjunk, amik talán nincsenek annyira a köztudatban, afféle érdekességeket villancsunk fel. Tehát megpróbálok egy kis ablakot nyitni fél órában erre az egész időszakra, a reformkor irodalmára, Madács emberi arcára, egyáltalán arra, hogy milyen volt akkor írónak, költőnek lenni, milyen dolgok mellett éltek akkor az emberek. Ugye egy kort akkor tudunk jól megérteni, hogyha a hétköznapjait is értjük,
nem pusztán magát az irodalmi művet vesszük, hanem az egész kulturális hátteret, a társadalmi hátteret, a technikai és egyéb fejlődést, számtalan aspektusra van egy kornak. Ugye ez az irodalomban, amiről most beszélünk, a romantika kora, és társadalmilag pedig reformkornak nevezzük. Most pedig itt a színpadon a hagyományoknak adunk teret. A mai gálaműsorunkban a meghívott fellépőkkel együtt szeretnék megmutatni a magyar kultúra egy kis szeletét, a magyar néptáncon és népdalokon keresztül. Őszintén remélem, hogy a dalok és táncok legalább olyan örömet okoznak majd önöknek, mint amilyen örömmel mi adjuk elő azokat. Első fellépőnk Dudás Sári lesz, akit már ismerhetünk onnan, hogy a jótékonysági bálon ő mondott el egy mesét, amit most önöknek is elismétel, méghozzá Luciferi címmel. Kísérni fogja őt Mészáros Tibor, aki a Váci Zeneiskolában népi hegedűt tanít, Sári az ő tanítványa. De az mindig túl akar tenni a teremtőn, annak meg egyszer elege lett belőle, fogta, azt letaszáltotta őt oda a föld mélységes mélyre. Ott ő megépítette magának a poklot. De látta ám, hogy népesedik be a föld, hogy szaporodnak, és hát, szó, ami szó, kegyetlenül megint. Hogy hát ő így hogy fogja benépesíteni a poklot? Ezek ott fönn imádkoznak, meg énekelnek, ha nem lesz ez így jó. Na de gondolkodj! Várjatok csak, elmegyek én hozzá. Fogta magát Luciferi, fejbe nyomott egy olyan cilinderféle kürtös kalapot, csutorapipát a szájába, pipadohányt a zsebibe, meg egy kicsit vitt magával a pokol víziből is, mert azt mondja, aki ezzel a torkát meglocsolja, annak egyből nyílik a szája, és abból bizony nóta fakad. A zene egyidős az emberrel. Mióta létezünk a Földön, zenélünk,
vagy csak hallgatjuk és élvezzük a zenét. Ősi idők óta használjuk érzelmeink, lelkivilágunk kifejezésére. Óriási szerepe van életükben. Megnyugtatja és örömmel tölti fel a lelkünket. Megmozgatja a testünket, és nem utolsó sorban helyes irányba tereli a gondolatainkat. A zene alapvető elemei, a ritmus, a hang, a dallam, a harmónia és a hangszín mind-mind befolyásolják viselkedésünket, testünk fizikai állapotát, elménk hatékonyságát és egyéb tulajdonságainkat is. A következő percekben is megtapasztalhatjuk az előbb említett tényeket. Danka Péter brácsás, Sinka Dóra hegedűn és Lukács Bence hegedűn ádámosi népdalcsokrokat adnak elő. Ők szintén Mészáros Tibor tanítványai. A néptánc nagyon fontos a magyar ember életében. Nem maga a tánclépések, hanem az, hogy a néptáncon keresztül egy kulturális kötődés alakuljon ki a mai fiatalokban. Ez a fajta kötődés az évszázadok során egy természetes hagyomány átadás útján került mindenkinek a birtokába. Ez az út azonban mára már járhatatlanná vált. Ez az átadási vonal elveszett, azonban meg kell találni azokat az új formákat, aminek a segítségével ezt a hazatalálást elősegíthetjük. Ehhez pedig a működő néptánccsoportok eszközök lehetnek, hogy megmutassák azt, mennyi örömet tud adni a néptánc. Elsőként a Keszegi Kincskereső Néptánc Együttestől a szilágysági táncokat láthatnak, lassú csárdást és ropogtatóst. Megismertetjük a gyermekekkel a néptáncot, lehetőséget adunk nekik arra, hogy a már előbb említett kulturális kötődés kialakuljon bennük. Remélem, hogy a most színpadra álló gyermekek között
Sokan lesznek olyanok, akik később is szívesen folytatják a néptáncot. Fogadjuk szeretettel az óvodásokat! Pácintos, pácintos, tulipános, hincsetek virágot az Isten fiának. Pácintos, pácintos, kolka tulipános, hincsetek virágot az Isten fiának. Mi van ma, piros pünkös napja, holnap lesz a második napja. Jó legény, jól megfog, rogadnak kantárját, hogy össze ne tapossa a pünkösdi rózsát. A népdal mindig is végigkísérte az ember életét, bölcsőtől a koporsóig. Ott volt az emberrel a mindennapok örömében, és ha kellett, enyhítette a fájdalmat. Még a munka is könnyebben ment énekszóval. Most egy népdal összeállítást hallgathatunk meg a Keszegi Lirium népdalkörtől. Fogadjuk őket sok szeretettel. Kislány hordja rá a vádogot, 9 kislány, 9 barna legénye, sej mindegyik a maga szeretőjével. 9 kislány, 9 barna legénye, sej mindegyik a maga szeretőjével. Tiszta búzát szelesztve szabadtalan, de szépen szól a keszegi nagy harang, azt verik mind a két oldalára, sej a keszegi leányomra nincs párja. Azt verik mind a két oldalára, sej a keszegi leányomra nincs párja. Édesanyám, kedves anyám, csak az a kérésem, magyar dudát, énekeljen nékem. Magyar dudát sírünk, mi se földön élünk. Kettő marad magyarnak egész nemzedékünk. Magyar dudát kérünk, rögtön forra vérünk. Kettő marad magyarnak egész nemzedékünk. Most újra tánc következik a színpadon. A Keszegi Kincskereső Néptánc Együttestől sárközi táncokat nézhetünk. A Keszegi Kincskereső Néptánc Együttesünk 2010-ben alakult, közel 13 éve működik. A Néptánc Együttes a Kárpát-medence valamely dialektus területéről, a magyar néptánc hagyományából merítve választ magának táncokat. Táncban és viseletben is törekszik az eredet hűségre. Mai előadásukban ugye 3 táncot láthatnak, elsőként látták már a szilágysági táncunkat, most következik a sárközi tánc, harmadikként pedig majd palóc táncokat adunk elő. A táncok koreográfiáját dr. Ónodi Béla készítette. A táncokat betanította Gács Kitti, az együttes művészeti vezetője.
színpadon nagy szeretettel Kis Ernőnét, Anka nénit, aki népdalcsokrot ad elő. Tele van a sötét égbolt ragyogós csillaggal. Tele van az én szívem is keserű bánattal. Mit ér nékem csillagragyogása, ha az én bús szívemnek nincs vigasztalása. Mit ér nékem csillagragyogása, ha az én bús szívemnek nincs vigasztalása. Feljött már az esthajnali csillag, az én rózsám hazafelé ballag. Édesanyám, meresszen ki hozzája, gyenge a szívem, majd meghasad utána. Édes lányom, ráérsz te még kimenni, ráérsz te még a legénnyel beszélni. Tudom, anyám, tudom, hogy még ráérek, sej azt is tudom, hogy nem sokáig élek. Tudom, anyám, tudom, hogy még ráérek, sej azt is tudom, hogy nem sokáig élek. A Nézsai Vadgesztenye néptánccsoport következik. A Vadgesztenye néptánccsoport 2015-ben alakult Nézsán. Jelenleg 5 pár alkotja a csoportot, akik Nézsáról, Alsópetényből és Keszegről járnak táncolni minden héten, heti 1 alkalommal. Repertoárokban szerepelnek hajdúsági, szatmári, moldvai és szilágysági táncok. Fellépéseik elsősorban a helyi és környező települések rendezvényein vannak, de felléptek már több településen rendezett vadásznapokon is. 2022 őszén megrendezték az első tánchazukat, amelynek igen nagy sikere volt. Rengeteg gyerek mellett nagyon sok felnőtt is részt vett a rendezvényen, melyen a Zagyva Banda szolgáltatta a talpalávalót. A csoport vezetői Irkné Grenács Fanni és Irk Bence. Fogadják őket nagy szeretettel! Danka Pétert, Sinka Dórát és Lukács Bencét láthatjuk a színpadon, illetve hallhatjuk kiegészülve Tudás Sárival. Fogadják őket nagy szeretettel!
táncegyüttes Azt gondoltam, míg a világ, várok a Mezőségi Magyar Szovátról című koreográfiája. Magyar Szovát erdélyi, Kolozs megyei kisközség, Kolozsvártól mindegy 36 kilométerre. A falu annak ellenére, hogy viszonylag közel fekszik Kolozsvárhoz, eléggé elszigetelt volt, úgy szellemi, mint tárgyi vonatkozásban igen régies hagyományokat őrzött meg napjainkig. Zenéjét tekintve sok, a magyar népzene mélyebb rétegeibe sorolható dallamot őriztek meg. A táncaik felsorolásánál külön érdekesség, hogy hiányzik a csárdás elnevezés. A táncrend egy régies állapotot tükröz. A táncokat betanította Taba Csaba és Fejér Erika. A koreográfiát készítette Taba Csaba, Fejér Erika és az együttes vezetője Horváth Viktor. Nem vagyok hibás, a szerető ne hagyod, ez csak kifogás. Ölelem, csókolom, szívemből teszem, oda megyek minden este, mert én szeretem. Befejezésül pedig ismét a Keszegi Kincskereső Néptánc Együttes galgamenti táncokat fog bemutatni. Lassú csárdás, verbunk, karikázó, friss csárdás és mars. Fogadjuk őket sok szeretettel. Jeges kutasdaron nem lehet vizet húzni, más falusi legényt nem lehet megölelni. Ölelni akarom, de nem hajlik oda akarom, sokolni akarom, de nem az én galambom. Jól tudod, ki vagyok, a házatok előtt járok, mégis a nevemet máskor tudakolod. Ne tudakold a nevemet, piros magi legény mástól. Gyere el estére, de váljunk el egymástól. Ne tudakold a nevemet, piros magi legény mástól. Gyere el estére, de váljunk el egymástól. Piros bagom, kettő a kis bíró, egyik dobos, a másik levélhordó. Szép lányoknak hordja a levelet, akinek a szemek közé nem